Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki segítette megvalósítani a játszóteret és a sportpályát itt a Móra iskola udvarán. Azt gondolom, hogy nagyon ráfért az iskolára ez a fejlesztés. A mórás gyerekek legalább annyit érdemelnek, mint az összes többi iskolában a tanulók. Ezért is kezdeményeztem tavaly februárban talán a közgyűlésen, hogy a fejlesztési keret, ami a körzetekben rendelkezésre áll, annak a zöme ide kerüljön ennek a beruházásnak a finanszírozására, és képviselőtársaim meg is szavazták akkor. Aztán sajnos a polgármester asszony úgy gondolta, hogy ez nem annyira fontos beruházás, és próbálta kivetetni a költségvetésből, próbálta céltartalékba helyezni. Szerencsére a képviselők többsége ezt nem támogatta, így megmaradhatott ez a forrás, és hát ha lassan is, de végül is elkészült. A polgármesteri hivatal átadta a forrást a tankerületnek, és ezúton is nagyon szépen köszönöm a tankerület munkatársainak, hogy ezt a projektet gyorsan lebonyolították, nagyon precízen, nagyon odafigyelve létrejöttett ez a fantasztikus kis udvarit. Szerintem ez egy nagyon-nagyon jó kis játszótér lett, birtokba is vettük két hete már, egy nagyszabású ilyen gyermeknapot szerveztünk itt szeptemberben. Egész nap számos civil szervezettel, sportegyesülettel, különböző játékokat, különböző aktivitásokat kínáltunk itt a gyerekeknek. Aznap nem kellett tanulniuk, hanem csak játszhattak önfeledten. Azt hiszem, hogy a 20 éves képviselői pályafutásomnak ez egyik csúcsa volt, hogy a gyerekeknek nem tanulnia kellett, hanem játszhattak egész nap. Amikor én képviselő lettem 20 évvel ezelőtt, akkor pont a bezárás réme fenyegette ezt az iskolát. Nagyon szépen köszönöm Bencsik Jánosnak, az akkori polgármesternek, meg a képviselőknek, meg a szülőknek is, hogy kiálltak akkor is az iskoláért, és nem engedték, hogy bezárják. Viszont nem nagyon költöttek erre az iskolára, tényleg rettenetes állapotban volt, és nem volt olyan szerencsés helyzetben sem ez a suli, hogy egy nagy ilyen sokmilliárdos beruházással, egy ilyen Európai Uniós támogatással az egészet tokkal vonóval felújítsák. Így aztán az elmúlt 20 évben, minden egyes évben pici forrásokat tudtunk ide csoportosítani, hol képviselői keretből, hol vállalkozók bevonásával, hol pályázatokból, és mindig csak egy kicsi részt újítottunk meg az iskolából. Nem hiszem, hogy a tornateremnél külön kellett a képviselői keretből az egyik évben az ablakokat kicserélni, a nyílászárókat, másik évben pedig a parkettát. Harmadik évben meg felszereléseket vásároltunk. Ugyanígy az ablakokat elkezdtük kicserélni, de hát ez egy hatalmas épület, és évente ilyen 3-4 millió forintot tudtunk szánni ablakcserére, és hát még bőven van mit elvégeznünk, de kicsi lépésenként tudunk előre haladni. Ugyanez a vízes blokkokkal, egyik évben a fiúknak a vízes blokkját újítottuk fel, másik évben a lányokét, harmadik évben az öltözőket a tornaterem alatt, és szépen haladunk így minden egyes évben. És ebben minden igazgató nagyon partner volt, minden évben megbeszéltük, hogy mire lenne szükségük, talán ezt a közgyűlésre el tudtam fogadtatni, vagy a képviselői keretből tudtuk ezt finanszírozni, és így lépésről lépésre szépült meg az iskola, és persze még bőven van, rengeteg dolog van, amit itt tenni kellene, és valószínűleg képviselői keretekből nem is lehet rendbe tenni ezt az egészet, tehát ide nagyobb források kellenek. A legutolsó kérés az volt, hogy az udvart tegyük rendbe. Ez egy nagyon rettenetes udvar volt. Még a 70-es években telepítették ide azokat a játszó eszközöket, amik már elavultak, nagyon lepusztultak, balesetveszélyesek voltak, úgyhogy ezeket el kellett távolítani, és a helyén itt maradt egy salakos, üres, szomorú udvar. Az igazgatóasszony mert nagyot álmodni. Nagyon szeretem azokat az intézményvezetőket, akiknek nincsenek határok, és bármit meg tudnak álmodni, és Zsargó Judit ezt meg is tudja valósítani, nem csak álmodik, hanem szépen meg is csinálja ezeket a feladatokat. Itt is keresett kivitelezőt, megcsináltatta a terveket, megkereste az önkormányzati képviselőt is, és aztán a tankerületet, és szépen végigvitte ezt a beruházást. És ennek az eredmény az, hogy itt vannak a gyerekek, itt játszanak, minden nap itt játszhatnak, itt focizhatnak, délutánonként is, a szülők is egész máshogy hozzák ide, egy picivel vonzóbb lett az iskola. Egyébként ez az iskola az, ami felvállalja az egész városban azokat a gyerekeket, akik autizmussal élnek, többi intézmény nagyon problémásak lennének.
Én azt gondolom, hogy nagyon tiszteletre méltó az a munka, amit itt a pedagógusok végeznek, figyelemre méltó. Szerintem ez is vonzó egy fiatal pedagógusnak, hogy itt aztán igazán van kihívás előtte, és én úgy látom, hogy a testület is egyre inkább fiatalodik, tehát nem csak a környezet szépül, meg a fizikai környezet, hanem a tantestület is. Egy nagyon jó kis csapatot sikerült összekovácsolni már az előző intézményvezetőknek is, és Zsargó Judit, a mostani vezető, ő pedig ezt tovább viszi. Én látom, hogy mennyien csapatépítő programot szerveznek, a szülőket is egyre inkább bekapcsolják az iskola életébe. Úgyhogy jó munkát kívánok, a játszótelepnek használják egészséggel, boldogsággal a gyerekek.